CT-knél Shiuit kell leszedni, aki a Gamer Legion legjobb játékosa. Úgy látom, hogy Torzsi fejére fáj a foga. Leszedte nekem az Observer a... Igen, Torzsi feje megvan neki, és Shiui lehozza. 13-12. Egyenlőre nyomás alatt jobban teljesít a Gamer Legion, és echoeznia kell a Mouse-nak. És azon gondolkodom, hogy kellett-e a Gamer Legionnek egyáltalán echoeznia. Itt 2 kört buktak, egy fegyver... nekik nem kellett konkrétan echoezni. Tehát lehet, hogy ez lesz a különbség a 2 csapat között. Amíg kellett... Jó, mindegy, semmi. Belefér, ez még belefér, még nincs katasztrófa. Hogyha ezt megnyerik különben a mouse-osok, akkor szerintem sima win. Ha ezt nem nyerik meg, akkor még mindig van rá esély. Ja, volt echo, másik oldalon is, igen. Webteket ne töröljük, légy szíves. Azért, mert valaki szurkol a Gamer Legionnek, az nem baj. Ez a mouse-nak a pikje. Itt nem lehet átmenni konkrétan. Na, csak leszették ékort. Úgy is van. De mi? Az csak annyit írt be, hogy szép volt Shiuju, és tényleg szépen csinálta. 1v2-t hozott. Na! Az előzőket akkor lehet törölni, de ne azt, amikor... Meg nincs izéje. Ne bannolj, Tész, nyugodj meg! Ja, látom, volt type, látom. Nem bírok a modokkal. Szóval játszottam e-sport szinte játszottam. Felkiáltóják kodiak, van ilyen? Felkiáltóják kodiak, parancs. Az élettörténetem ott van az interneten. Na, ott van, ki az a kodiak? Tessék, ott el lehet olvasni. Na, JDC-nek a van. Mouse megvette a fegyvert, most kéne hozniuk hát 4 kört zsinórba.